Sziasztok, én Dani vagyok, és ez itt a szédülős 11-es kihívás a barátommal, Stefánnal. Sziasztok! A játéknak az lesz a lényege, kezünkben van a labda, egy pontot kell nézni, ez lesz az. 15-öt forgatsz magad körül gyorsan, leteszed a labdát, ellövöd, és nézzük, mi lesz belőle. Mehet? Igen. Mehet? 1, 2, 3. Sokkal gyorsabban kéne ezt csinálni. 5, 6, 7, 8, 9. Nem szeretjük, hogy elesünk. 10, 11, 12, 13. Igen, arra van a kapu. 14, 15. Igen. Gól! Tag life! Tag life! Nézzük a labda! És gól!